ki 3 jöjjés. Megvettem. 100 alapvetően és hát majd jövögetnek egy kötőtől a munkásoknak. Ah, persze. Én fejtem a motog is lesz. Hallod? Ez mióta ropog így? Tényleg? Olyan, mint a vizé. Mint a pop. Bang! Fröcskör egy kicsit, azt utó robban. Mi? Szabinak van egy kis szállt, hallod? Nagyon megkülönböző mérség, hogy írtam rá ilyen programot, az ugyanígy durrog. Csocsesz! Ez a csumi. Hosszed alá! Lassan! Jó.